A mai mese a zsúfolt házikó. Fogadjátok szeretettel! Egyedül éldegélt egy nénike. Asztal, szék, s egy bödön volt mindene. Egy bölcsnek mérgesen mesélt el. Ebben a szobában nincs semmi hely. Bölcsöreg, segíts, mert zavar nagyon, hogy ilyen zsúfolt kis házban lakom. Védd be a tyúkodat, lakjon veled. Te furcsát tanácsolsz, a bölcsöreg. A tyúk egy tojást tojt, és röpködött. Így a pöttyös bögyön hopp, eltörött. A néni sírdogált. Jaj, mit tegyek? Itt még egy nagyot sem tüsszenthetek. Eddig sem volt hely, most még szűkösebb. Túl kicsi ez a ház, segíts öreg! Rémesen szenvedek, zavar nagyon, hogy ilyen zsúfolt kis házban lakom. Vidd be a kecskédet, lakjon veled. De furcsát tanácsolsz megint, öreg. A kecske úgy kezdte a rombolást, hogy rögtön széttörte a friss tojást. A néni sikított. Jó Istenem! Már hárman lakunk-e helyen. A kecske bolhás, a tyúk csípkedi, bölcsöreg, segíts, ez nem emberi. Szörnyen dühös vagyok. Zavar nagyon, hogy ilyen zsúfolt kis házban lakom. Vidd be a malacot. Lakjon veled! De furcsát tanácsos megint, öreg! A malac mindenkit megkergetett, aztán a zöldséget zabálta meg. A néni könyörgött: Hagyd abba, jó! Ez a ház hárman sem volt lakható. Most meg már négyesbe vagyunk veled, könyörgöm, segíts nekem, bölcsöreg. Nem tudom, mit tegyek, zavar nagyon, hogy ilyen zsúfolt kis házban lakom. Vidd be a tehenet, lakjon veled. De furcsát tanácsolsz megint öreg. A tehén rukapált, és féktelen táncot járt a törött étkészleten. A néni kiabált. Szentséges ég! Öten egy kis házban most már elég. Hajamat tépem, s letérdelek. Mit tettem, hogy a sors így büntetett? Bölcsöreg, folyton csak bosszankodom, hogy ilyen zsúfolt kis házban lakom. Vitt ki az állatokat, nénike. Pont most, mindegyik befért ide. Először a tyúkot engedte ki. Jaj, de jó, lehet már tüsszenteni. A malac és kecske is kiballagott. Ó, oh, házam így már sokkal nagyobb. A tehér sem maradhatott tovább. Kilátott még ilyen tágas szobát. Köszönöm, bölcsöreg, minő csoda, ötnek szűk, de egynek kész palota, kis helyből csináltál óriás helyet, így akár estét is rendezhetek. Táncolt a nénike. Szenzáció! Többi már nem zsúfolt a házikó. Úgy bizony, valódi szenzáció. Többi már nem zsúfolt a házikó.